ágyek alatt régen leesett a hó. Azt hallottam, kis angyalom, véled esett el alól. Kitörted a kezedet, mivel ölelsz engemet. Így hát, kedves kis angyalom, nem lehetek a tiéd. Amott látok az ég alatt, egy madarat repülni, de szeretnék a rózsámnak egy levelet küldeni. Közepében két rozmarin bokor van. Egyik hajlik vállamra, másik a babamira. Így hát, kedves kis angyalom, tiéd leszek valaha. Egyik hajlik vállamra, másik a babamira. Így hát, kedves kis angyalom, tiéd leszek valaha. Tiéd leszek valaha. Nagyon sok tisztelettel és szeretettel köszöntöm Önöket a 2023-as év Petőfi díj ünnepélyes díjátadóján, itt a MOL csoport székházában. A Kossuth díjas Miklós Erika és Iván Szandra fonogram díjas énekes, zongorista, dalszerző előadása után köszöntöm Schmidt Mária Széchenyi díjas történész professzort.
Gulyás Gergely miniszterelnökséget vezető minisztert, Hernádi Zsoltot, a MOL csoport elnök vezérigazgatóját, és Kozma Imre atyát, a Magyar Máltai Szeretetszolgálat alapító elnökét. És nagy tisztelettel köszöntöm Áder János, korábbi köztársasági elnök urat, a Petőfi díj idei kitüntetettjét. Én Gerhardt Máté vagyok, a Petőfi díjátadó házigazdája. Nagyon sok szeretettel köszöntöm én is önöket, és most kérem, hogy énekeljük el együtt a himnuszt. Isten áld meg a magyart, jó kedvel, bőséggel, nyújtsd feléje védő kart, ha küzd ellenséggel. Bal sorsakit régen tép, húz rávig esztendőt, megbűnődte már e nép a múltat s jövendőt. Amikor visszatekintünk a rendszerváltozás időszakára, mindannyian emlékezhetünk, hogy a mindent elsöprő öröm és eufória mellett azért egy komoly félelem is munkált azokban, akik a szabad és demokratikus Magyarországért dolgoztak, hiszen nem tudhatták, hogy a kommunista állampárt, amely nagyon sok ideig üldözte, vagy akár börtönbe is zárta a neki nem tetsző ellenzéki gondolkodókat, vajon hajlandó-e lesz-e önként átadni a hatalmat. És ma már láthatjuk azt, hogy a vértelen, kívülről ugyan békésnek látszó átmenet részben eltakarta a diktatúra valódi arcát, és csak látszólag vonult a háttérbe, azonban egy pillanatig sem akarta kiengedni a kezéből sem a gazdasági, sem pedig a politikai befolyását. A Közép- és Kelet-Európai Történelem és Társadalom Kutatásáért Alapítvány, valamint a MOL NRT közösen alapították a Petőfi díjat. Az elismerést minden esztendőben olyan jeles személyiségek kapják, akik kiemelkedően sokat tettek a közép-európai népek szabadságáért. A kitüntetés az Európa közepén élő nemzetek szabadságáért meghozott áldozatot, és ezt a teljesítményt kívánja bemutatni, és természetesen elismerni. Ez a díj megköszöni a kelet-közép-európai régió kiemelkedő személyiségeinek, hogy a helytállásukkal, a szabadságért végzett munkájukkal példát mutattak, és előre mozdították a közös jó, vagyis a szabadság ügyét. Áder János kiemelkedő politikai közéleti személyiség, aki az 1980-as évek végétől részt vett a demokratikus ellenzék munkájában, és mindig a szabadság, a demokrácia értékeit tartotta szem előtt. Kérem, most nézzük meg először az eddigi Petőfi díjazottakról szóló kisfilmet, és utána pedig a 2023-as év díjazottját bemutató kisfilmet.
Áder János 1959-ben született Csornán. 1983-ban az Eötvös Loránd Tudományegyetem állam- és jogtudományi karán szerzett jogi diplomát. Ezt követően egy évig előadó volt a Budapest 6. kerületi tanács lakáscsere osztályán, majd 1986-tól 1990-ig a Magyar Tudományos Akadémia Szociológiai Kutatóintézetében dolgozott tudományos munkatársként. A Bihari Mihály vezette kutatócsoport tagjaként főként politikai szociológiával foglalkozott. Részt vett a történelmi jelentőségű 1987-es lakitelki találkozón, majd az 1989-es ellenzéki és nemzeti kerekasztal tárgyalásokon is, ahol fontos szerepe volt a demokratikus választási rendszer kidolgozásában. 1990-ben az első szabad országgyűlési választásokon a Fiatal Demokraták Szövetségének országgyűlési képviselője lett. Az első 2 ciklusban többek között az Alkotmányügyi Bizottság munkájában is részt vett. 1998-tól 2002-ig a Magyar Országgyűlés elnöke, 2006 és 2009 között pedig alelnöke. 2002 és 2006 között a Fidesz országgyűlési frakcióját vezette. 2009-ben választották meg az Európai Parlament tagjává, ahol a Környezetvédelmi, Közegészségügyi és Élelmiszerbiztonsági Bizottság alelnökeként dolgozott. 2012-ben az Országgyűlés Magyarország köztársasági elnökévé választotta, hivatalát 2 cikluson át 10 esztendőn keresztül töltötte be. Elnökségének ideje alatt elkötelezetten dolgozott azon, hogy a környezeti fenntarthatóság szempontjai egyre szélesebb körben egyéni és közösségi, elvi és gyakorlati, gazdasági és technológiai, napi és hosszú távú döntéseinkben is érvényesüljenek. Ennek jegyében hozta létre a Kék Bolygó Klímavédelmi Alapítványt, köztársasági elnöki megbízatásának lejártával pedig az alapítvány kuratóriumi elnökeként folytatja ezt a munkát. Nős, 4 gyermek édesapja. Feleségével, Herceg Anitával közösen hozta létre 2021-ben a Regőci Alapítványt azzal a céllal, hogy széleskörű összefogást teremtve támogatást nyújtson a koronavírus világjárványban szüleiket elveszítő magyarországi gyermekeknek és fiataloknak. 2005-ben jelent meg Visszaszámlálás című kötete a 21. századi intézet kiadásában. Számos nemzetközi és hazai kitüntetést kapott, egyebek mellett a lengyel Fehér Sas rend lovagja, az ukrán Bölcs Jaroszláv herceg érdemrend birtokosa, valamint Londonban átvehette a konstantini Szent György lovagrend nagykeresztje kitüntetést. Most pedig felkérem Schmidt Mária professzorasszonyt, hogy tartsa meg köszöntő beszédét. Petőfi mindannyiunk rokona. Alig van magyar anyanyelvű ember, akinek a szívébe ne fészkelte volna be magát. Csak nem úgy, mintha vérségi közünk lenne hozzá. Ezt írta I. Gyula a költőről, Petőfi Sándorról. És amikor mi a Petőfi díjazottról döntünk, a kuratórium mindig azt tartja szem előtt, hogy olyan díjazottat válasszunk, aki megfelel annak, amit Petőfi a mi számunkra jelent, aki ugyanúgy a mi szívünk közepébe is befészkelte magát. Ezért nem volt nehéz feladatunk, amikor az ezévi díjazottat választottuk, Áder Jánost. Tisztelt miniszter úr, elnök úr, tisztelt vendégeink, tisztelt elnök úr, kedves János! Komoly vitát folytatnak a történészek arról, hogy az emberi faj története mivel is kezdődött. Hogy a tűz megszelídítésével, esetleg a szerszámhasználattal, vagy talán a barlangrajzokkal. Én azonban úgy gondolom, hogy az emberiség története a közösségeknek a kialakulásával vette kezdetét, és a közösségek kialakulásának pedig alapfeltétele az volt, hogy az emberek felfedezzék, hogy felelősséggel tartoznak egymás iránt, és szolidaritást kell egymás iránt vállalniuk. Amikor tehát megértette az ember azt, hogy együtt egymásért tenni, az többet jelent, mint a túlélés, na szerintem akkor kezdődött el közös történetünk. Közösségben élni, a közösségért tenni, ez tehát a legfontosabb dolog. És ezt a dolgot tartja szem előtt az, aki a közéletért tesz, aki a politikai pályát választja.
A közéleti, politikai pályára lépő embereknek nem csak a felelősségérzetet kell átérezniük, a munkájukat szívvel és lélekkel kell végezniük, hanem mindezt magyar szívvel is kell tenniük. A magyar embereknek az érdekeit csak olyan ember tudja szívvel, lélekkel képviselni, akinek magyar szíve van, és akinek szilárd értékrendjében a magyar nemzeti érdekek az elsők. Áder János ilyen ember. Áder János művelt, tanult, okos, képzett jogászember, aki elsősorban azonban elhivatott. Elhivatott azért, hogy a közt szolgálja, hogy a magyar nemzetet szolgálja. Ezt tette mindazokon a pozíciókon, ahova a politikai pályája során a közösség állította, és mindazoknak a feladatoknak az elvégzése közben, amelyeket elvállalt. Mi tehát, amikor ezt a díjat Áder Jánosnak ítéltük, ezzel akartuk megköszönni azt a munkát, amit Magyarországért, a magyar nemzetért, pártjáért, a rendszerváltoztatásért és az azóta eltelt évtizedekért neki köszönhetünk. Neki köszönhetünk akár a parlamenti munkában, akár a jogalkotásban, akár pedig az alatt a 10 év alatt, amikor az állam élén állva köztársasági elnökként szolgálta Magyarországot. Áder János ugyanis mindig szolgált. Bármilyen pozíciót is töltött be, ő mindig szolgált, és mindig szem előtt tartotta azt az elkötelezettséget, amelyet Petőfi Sándor is vallott, és ez pedig az, hogy a közös jó a szabadság. A Petőfi díjat, ahogy itt elhangzott, 2009-ben alapítottuk a MOL csoporttal együtt, és azóta közösen döntjük el, hogy kik lesznek a díjazottak. Azt is közösen döntöttük el a MOL-lal együtt, hogy jövő évtől kezdve a díjazottak körét kitágítjuk, hiszen a rendszerváltoztatás óta eltelt évtizedek kimagasló teljesítményeit felmutató államférfiakat, politikusokat, közéleti embereket is szeretnénk ezentúl a díjazottak közé tudni. Nagyon köszönöm, hogy itt vannak velünk, és nagyon köszönöm, hogy ezt az idei díjat ilyen kiváló embernek, mint Áder Jánosnak adhatjuk át. Köszönöm. Schmidt Máriának köszönjük szépen a dicsérő és köszöntő szavakat. Most pedig felkérem Gulyás Gergely miniszter urat, hogy ő is tartsa meg beszédét. Tisztelt köztársasági elnök úr, kedves Anita asszony, tisztelt főigazgató asszony, vezérigazgató úr, alkotmánybíró asszony, kedves Imre atya, tisztelt legfőbb ügyész úr, tisztelt hölgyeim és uraim! Áder János a Fidesz alapító, rendszerváltó generációjához tartozik, azon szerencsések közé, akiknek megadatott, hogy lássák a jaltai világrend összeomlását, a kommunizmus vereségét és a demokrácia győzelmét. Ráadásul azon szerencsések közé, akik nem tétlenül nézték a történelmi léptű változásokat, hanem tevékenyen részt vállaltak benne. Lakitelek, majd ezt követően a Nemzeti Kerekasztal 1/3-as választójoggal foglalkozó albizottsága, ahol a Fidesz képviseletében volt jelen, és ahol az új választójogi törvény tervezete született, mondhatjuk, hogy a magyar választójogi törvény tekintetében a kontinuitást szintén Áder János képviseli. Az első szabad választásokon a Fidesz kampányfőnöke, majd országgyűlési képviselő, parlamenti alelnök, 1998-ban az országgyűlés elnöke. Meghatározó szerepe volt abban, hogy a Fidesz egy alternatív, antikommunista, liberális mozgalomból egy polgári, kereszténydemokrata, konzervatív párttá vált. Meghatározó szerepe volt abban, hogy a 2002-es választásokat követően, amikor a pártot frakcióvezetőként és ügyvezető elnökként is vezette, a váratlan és nehéz ellenzéki időszak első évében a jobb oldal egyben maradt, sőt megerősödni is képes volt. A rendszerváltoztatás utáni Magyarország 5. köztársasági elnökeként
10 éven át szolgálta hazáját. Tevékenysége mércét teremtett. Bizonyította azt, hogy a világos értékválasztás és meggyőződés előnyt jelent, és a korábbi pártpolitikai szerepvállalás pedig nem jelenti akadályát annak, hogy valaki az államfői tisztséget betöltse, ahogy egyébként Nyugat-Európa parlamentáris demokráciáiban korábban is bevett gyakorlat volt ez. Alkotmányosan gyakorolta a köztársasági elnöki jogköröket, méltósággal képviselte Magyarországot itthon és szerte a nagyvilágban. Akkor szólalt meg, amikor megszólásának tétje és súlya volt. Akkor viszont legjobb meggyőződése szerint tette. Az ő tevékenysége is bizonyíték arra, hogy a hatalom jogszerűen gyakorolt alkotmányos korlátai valójában demokráciában nem gyengítik, hanem akár meg is erősíthetik a hatalmat. Gondoljunk csak bele, hogy a belföldi regisztráció alapvetően téves és elhibázott ötletének bevezetésére Áder Jánosnak köszönhetően nem kerülhetett sor, hiszen a választási eljárási törvénnyel szemben az őt megválasztó többség által elfogadott törvény felülvizsgálatát kérve fordult alkotmánybírósághoz. Áder János mindig kiszámítható, az érvekre nyitott, a másik irányába tiszteletet tanúsító, barátságos, következetes emberként látta el feladatát a mindennapokban. Hűséges volt akkor is, amikor hűségét megkérdőjelezték. Elsők között és politikai divatoktól függetlenül ismerte fel a környezetvédelem jelentőségét, a globális felmelegedés veszélyét, az ezzel szembeni hazai és nemzetközi fellépés hitelességének fontosságát, vízkincsünk kiemelt jelentőségét a 21. században. Az ő példájából tudjuk, hogy a valóban hasznos környezet- és természetvédelem csak konzervatív lehet. Majd 3,5 évtized a magyar politika élvonalában, a rendszerváltoztatástól napjainkig embert próbáló idő. Különös szerencséje Áder elnök úrnak, hogy rajta az idő láthatóan nem fog. Ez a genetika isteni ajándékán kívül bizonyára az őt körülvevők, elsősorban felesége és családja érdeme. Most, amikor a Petőfi bicentenárium évében egy példamutató politikai életutat ismer el a Petőfi díjjal a Közép- és Kelet-Európai Történelem és Társadalom Kutatásáért Alapítvány és a MOL, csak azt kívánhatjuk a kitüntetettnek és magunknak is, hogy Áder János mértékadó közéleti megszólásaival, az elmúlt 3,5 évtized történelmi időszaka személyes élményeinek megörökítésével, a környezetvédelem ügyének további képviseletével a következő évtizedeket is a legjobb kedvben és egészségben tölthessük együtt. Áder János a rendszerváltoztatás utáni Magyarország előrehaladásában maradandó érdemeket szerzett. Szívből gratulálok a kitüntetéshez. Köszönjük szépen miniszter úrnak a szavakat, és most felkérem Hernádi Zsolt elnök vezérigazgató urat, hogy ő is tartsa meg laudációját. Tisztelt főigazgató asszony, tisztelt miniszter úr, elnök úr, Imre atya és kedves vendégeink, tisztelt hölgyeim és uraim! Először is mindenkit üdvözlök itt a MOL székházában. Egyévesek lettünk, pontosabban 2 nap múlva lesz 1 év annak, hogy ide beköltöztünk, és talán mindannyian egyre többet fogjuk tudni élvezni ennek a helynek a páratlan lehetőségeit. De ma nem ezért vagyunk itt, hogy a helyről beszéljünk, hanem a díjról. De díj értékét több dolog határozza meg. Persze számít az, hogy kik állnak mögötte, kik hozták létre, kik döntenek a díjazottról, de talán mindennél többet elárul az, hogy kiről is nevezték el a díjat. Ugyanakkor mindannyian tudjuk, hogy amikor egy díjat átadunk, a díjazott személye fogja nekünk azt elárulni, hogy komolyan vesszük-e azt, amit az alapítók, amit a névadója a díjnak komolyan vehetett, hogy vajon azokat az értékeket viszi-e ő is, aki megkapja ezt a díjat. Mert az ő munkásságán keresztül válik az elismerés igazi értéké, és válik a díj közös hagyomány részévé. A MOL kezdetek óta ott áll a Petőfi díj mögött, és megtisztelő számunkra, hogy főigazgató asszony akkor utitásként felkért bennünket,
Mert először csak úgy voltunk vele, hogy ja Istenem, még egy program, de aztán elkezdtünk beszélni arról, és rájöttünk arra, hogy ez nem egy egyéves dolog lesz, ez sokáig fog tartani, és bízom abba, hogy még annál is tovább, amit ma előre látunk dimenzióban. A díjnévadója pedig Petőfi Sándor, akiről ma is, és egész évben sokat hallottunk, hiszen ebből a szempontból egy fontos év van mögöttünk most már lassan, és nem csak mi magyarok ismerjük a nevét. A díjazottakkal beszéltünk róla, és kiderült, hogy szinte minden környező országban tudják azt, hogy ki volt Petőfi Sándor, tudják azt, hogy miért volt fontos a magyaroknak, és miért volt fontos a régiónak. Hazaszeretete, művészi ereje, de leginkább a szabadság iránti teljes elkötelezettsége, töretlen vágya igazából kortalan. Kortalan itt Magyarországon, kortalan itt Közép-Európában. A névtár kötelez bennünket. Ezért minden évben hosszú és alapos mérlegelés, néha vita is van róla, előzi meg ezeket a döntéseket, és ezek a döntések abban az adott pillanatban jók voltak. Aztán vannak olyan döntések, amiknél egy kicsit utána az ember elgondolkozik rajta, hogy ő változott meg, vagy a világ változott meg, vagy mi változtunk meg, és vannak kortalan döntések, amikre mindig is és mindig mindenki büszke lesz. Ez a névsor, ez egy impozáns névsor, így is, úgy is. A régió kiemelkedő személyiségei komoly tettekkel, korszakos befolyással, csillapíthatatlan szabadságvággyal. Mondhatom azt, hogy a velünk élő történelem nagy alakjai mind. Büszkék vagyunk rájuk, büszkék vagyunk arra, amit tettek, és nem csak mi, az alapítók, a támogatók, hanem mindenki itt a régióban. És büszkeséggel tölt el az, hogy idén 2023-ban a Petőfi bicentenárium évében is átadhatjuk ezt a díjat. És nem is akárkinek. Köszönöm ezt a lehetőséget még egyszer főigazgatóasszonynak, alapítvány kuratóriumának, a korábbi díjazottak, és különösen, hogy a jelenlegi díjazott olyan, aki sokkal többet adott át, sokkal több díjat, kitüntetést adott át, mint amennyit kapott. Hát itt az ideje, hogy ezt is elismerjük valahol. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Ahogy az összes Petőfi díjazotté, Áder János pálya is egy olyan életút, amelyet a szabadság iránti töretlen vágy és munka határoz meg. Olyan ember ő, aki a kezdetektől ezért dolgozott. Közéleti pályája a rendszerváltás éveiben a kommunizmus ellenében kezdődött, és a demokratikus szabad Magyarország legmagasabb közjogi méltóságáig vezetett. Hát Jánost valószínűleg 40 éve ismerhetem, úgy becsülöm körülbelül, és azért mondom azt, hogy úgy becsülöm körülbelül, mert abban az időben igazából nem is a személyek voltak a fontosak. Sokkal fontosabb az volt, hogy mit is képviselnek. És egy szóval kell mondanom, akkor a hit volt akkor rettentő fontos. Hogy azok az emberek, akikkel akkor találkoztunk, együtt voltunk, beszélgettünk, azok az emberek hittek a változás lehetőségében, és hittek a változás szükségszerűségében. Sokszor voltunk ugyanott, sok helyen voltunk együtt. Mondhatom azt, hogy sokan voltunk kevesen abban az időben. Aztán csak sikerült. Elevenen ébbenem az a kép, talán 1989-ből, ahol Pulcsiban szakállassan, fejedet kicsi előre biccentve, ujjaddal előre mutatva érveltél, és éppen a legsürgetőbb problémákra kerestél higgadt, okos választ. Ellenben él bennem ez a kép is, amikor ez a valamikor pulcsis, szakállas fiatalember 2012-ben Magyarország köztársasági elnöke lett. Mint a mesékben a sárkányt lelövő, leölő királyfi, legkisebb királyfi. Miután legyőzi az ötfejű sárkányt, és elnyeri a király lányát és a fele királyságát. Szegény legényként indult, és királyfi lett belőle. Áder János életében ezt a mesebeli történetet látjuk viszont, és az az alapigazság válik valóra, hogy a végén mindig a jó győz. Mert mi is mind pulcsisan, szakállasan kezdtük, és az, hogy Jánosnak sikerült, a reményt adja mindnyájunknak, hogy ez nekünk is sikerülhet. És átmenetileg persze győzhetnek a rosszak is, de csak átmenetileg. Így volt ez akkor is, amikor egyszer oda-vissza megvertelek teniszben, de én is csak átmenetileg tekintettem ezt a győzelmet, mert hiszen János felnőtt fejjel kezdett el teniszezni, de ugyanolyan hittel, elszántsággal tette azt, mint mindent az életben. Én már több mint 10 éve nem állok ki ellene, csak úgy csöndben mondom. Hölgyeim és uraim,
A jó hír azonban az, hogy a mese a Sándor Pálotában nem ért véget. A Kék Bolygó Alapítvány elnökeként egy olyan ügyet képvisel, amely végül is az itt élők szabadságát szolgálja. Ez pedig a környezetvédelem és a fenntarthatóságnak az ügye. Ebben pedig a MOL-ra számíthat, elnök úr, mert nekünk is az a célunk, hogy egy jól működő körforgásos gazdaság alapjait teremtsük meg Magyarországon, ami hozzájárulhat országunk szuverenitásának erősítéséhez. Mert akkor tudunk igazán erős ipart és gazdaságot teremteni, ha minél nagyobb arányban tudjuk az alapanyagokat itthon előállítani, beszerezni. Ennek egyik fontos lépése például az, amit most már új hulladékkezelési rendszernek hívunk, ami arról szól igazából, hogy hasznosítsuk újra itthon a hulladékainkat. Energetikai vállalat vezetőjeként a mai napig sokszor van alkalmam beszélgetni Áder Jánossal, környezetvédelmi, fenntarthatósági kérdésben. És nem nyugszik. És addig teszi fel a kérdéseket, amíg 100%-os biztonsággal nem tudja a választ. Nála nincsen 90%, nála csak a 100% létezik. És amikor ülök, és mondom, de János, de mindegy, hát már a lényege megvan, és akkor egyszer csak lesz egy olyan kérdés, amikor azt a válaszom, hogy mindjárt visszahívlak, mert nem tudom a választ. És akkor rájövök arra, hogy mégiscsak valahol lukas volt. Ez a 100% nem olyan rossz. Kell a környezetünkben mindig valaki, aki a 100%-ot akarja. Hosszú távon felelősen gondolkodó ember. Minden álláspontot figyelembe vesz, tudja, hogy csak a logikus, egyenes, okos beszéd vezethez a megoldáshoz. Ezt tekintem én igazán példamutatásnak. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Eleget hallottuk már ebben az évben, utasson most már jó is, hogy ennek az évnek vége lesz, nehéz, bonyolult időket élünk. Persze mondhatjuk azt is, hogy mindig azokat éltünk, de talán ez egy kicsit erősebb volt ez az év. A nehéz idők komoly embereket követelnek. Olyanokat, akik semmitől nem félnek, akik higgadtak, ismerik és alkalmazzák a múlt tanulságait, akiknek a feje magasan van, akik a horizontot nézik. Köszönöm, hogy Áder János mindig a helyén van, amikor a nehéz idők ezt megkövetelik. Így volt ez akkor is, amikor a kommunizmus kellett kiebrudalni innen, így van ez ma is, amikor meg kell erősítenünk szuverenitásunkat. Amikor ismét fogaink között kell átvinni Magyarországot a túlsó partra. Tisztelt elnök úr, kedves János, szeretnénk a Petőfi-díjat azzal a szeretettel és felelősséggel átadni önnek, neked, amilyen felelősséggel a névadója bírt a magyar szabadság iránt. Kérjük, hogy folytasd a munkádat azzal a hittel, amivel eddig is tetted. Magyar emberként, apaként, vállalatvezetőként, közéleti emberként egyaránt köszönöm ezt neked, és szeretném, ha tudnád, hogy ezt a köszönetemet sok-sok ember képviseletében teszem. Hadd fejezem be azzal a 4 szóval a laudációt, amelyekkel első köztársasági elnöki beiktatási beszédetet te is befejezted. A haza minden előtt. Jó egészséget, dolgos napokat kívánok. Köszönjük, elnök úr! Köszönjük szépen elnök úrnak, és most pedig felkérem Kozma Imre atyát, hogy ő is tartsa meg beszédét. Tisztelt ünneplő közösség, nagyon tisztelt, kedves Áder János köztársasági elnök úr, az elmúlt héten nagyon sokat voltunk együtt lélekben, hiszen Kolumbiában a kormányzattal tárgyalhattam egy alapítványnak a nevében, amit sikerült megalapítani, és ennek az alapítványnak a neve a Teremtett Világért. A jövője sokban attól is függ, hogy mi módon tudunk összefogni olyan emberekkel,
akik előttünk jártak és járnak, köztársasági elnök úrral például. Kedves egybegyűltek, egy rába közi embert köszöntünk. Dr. Áder Jánost köszöntjük és ünnepeljük. A laudáció, rácsodálkozás egy emberre, jelen esetben Áder Jánosra, aki Isten hullámhosszán él. Mit él át az ember, ha a mindenség alapjáról akar mondani valami lényegest? Gondoljuk meg, mi lényeges? Mi az, hogy mindenség? Mi az, hogy alapja? Benne élünk, mozgunk és vagyunk. Hinni annyit tesz, mint élve megismerni, átélni a lét teljes átfordulását, így a létből nyitott, érett létbe lépni Isten világába, aki a lét értése, figyelmeztet Ratzinger professzor, a későbbi 16. Benedek pápa. Isten megunhatatlan dicsőítése az Ószövetséget túlélővé, az Új Szövetséget örökké, a világot művelhetővé tette. Ha magamat dicsőítem, szavaim megrontanak. Ha Isten dicsőítem, már a puszta elhatározás is fölemel, örömet ad, megnöveszt. Istenről beszélni lehet hűvösen is. Szeretni őt bölcsesség. Dicsőíteni emberhez méltó. Imádni, ez az Isten hullámhossza, s valóban az egyetlen teljes, végleges létátfordulás, a szentek himnusz élete, szenvedéseik virága, szívüknek átlátszósága, boldogsága, előleg halála. Mi ez az imádat? Nem a rabszolga hódolata a hatalom előtt, hanem a fölmagasodó lélek izzása. Isten embere akkor is állva marad, ha arcra borul. Isten a szeretet. Nem is tehet mást, mint hogy teremtett, szeretetből kizúdította magából a világot, örök örömre számva. Nem is tehet mást, mint hogy tovább szeret, nem is fog más tenni, mint hogy visszafogadja magába a világot, a kimondhatatlan Isten. A kimondható Isten Jézus Krisztus, aki minduntalan áttöri a fogalmainkat valamivel, ami lobog. Szétszórja megelégedettségeinket valamivel, ami fájdalmas. Aki megfenyít és elénk tolja a szavakat, kiskorúakkal és véletlenekkel tanít meg törvényeire. Ahol a sokfélék egybehalmozódnak, ott Istenben mindenkit és mindent szeretni remélek. Isten fölment magamtól, mégis ő az, aki miatt meghökkentő alázatossággal szerethetem magamat is. Boldog ember az, akinél elidőz az Isten.
kedves elnök úr, Isten hullámhosszán ilyen boldog pillanatokat kívánok, megtapasztalását annak a boldogságnak, amikor elidőz velünk az Isten. Isten adjon sok erőt az elkövetkezőkhöz. Köszönjük szépen Kozma Imre atyának. Most pedig arra kérem Schmidt Mária főigazgató asszonyt és Hernádi Zsolt elnök vezérigazgató urat, hogy adják át a Petőfi díjat Áder Jánosnak, korábbi köztársasági elnöknek, a Petőfi Mellszobor Juha Richárd szobrászművész munkája. Szépen, és akkor meg is kérném elnök urat. Köszönöm. Hát, először is azt az ominózus pulcsit a feleségem kötötte, amire Zsolt utalt. Másodszor, hogy hallgattam a laudációkat, az jutott eszembe, hogy hát ennyi jót rólam még soha nem mondtak, pláne ennyi idő alatt. Másrészt, hogy nagyon szerencsés vagyok, hogy ez nem nekrológként hangzott el, úgyhogy még itt a földön hallhattam. Részese lehettem ennek. Tisztelt vezérigazgató úr, főigazgató asszony, miniszter úr, Imre atya. Háromszoros köszönet. Köszönet a díj alapítóinak, hogy a díj alapításával lehetőséget teremtettek arra, hogy minden esztendőben beszéljünk valamiről, ami ma már természetes, a mi gyerekeinknek már természetes, az itt ülőknek természetes, Magyarország minden polgárának természetes, de 1995 nem volt az. Köszönet a javaslattevőknek, akik méltónak, alkalmasnak találtak arra, hogy ezt a díjat megkapjam. És végül köszönet a laudációban elhangzottakért, tényleg ilyen sok jót még rólam ilyen rövid alatt senki nem mondott. Ugye láthatták a kisfilmet a korábbi díjazottakról, mi tagadás, jó társaságba kerültem. És szerencsére sokan vannak még, akik a díjat megkaphatják, mert sokat tettek a szabadságért. Petőfi díjat kapni Petőfi emlékévben külön megtiszteltetés. Úgyhogy az első gondolatom Petőfihez kötődik, ki máshoz. Egyébként a válaszomban majd ugrálni fogok az időben, ezt nézzék el nekem. 1848. április vége, Petőfi levelet ír Arany Jánosnak. Egy induló néplap szerkesztésére próbálja rávenni Aranyt. Kérlel, dicsér, méltat, Arany óckodik. Végül Petőfi a következő mondattal győzi meg. Barátom,
Vannak alkalmak, melyeket ha elmulaszt az ember, az Isten sem teremti meg újra. Nos, anélkül, hogy Petőfihez vagy Aranyhoz hasonlítanám magam, ez a mondat, hogy az én életemben is jelentőséggel bír, pedig akkor, amiről majd mindjárt beszélni fogok, amikor a következő stáció, amit ismertetni fogok, megtörtént, akkor még nem ismertem Petőfinek ezt a gondolatát. Ezért, hogy a dolog aktuális legyen, ugranunk kell egyet az időben, nem kevesebbet, mint 140 évet. 1988. március 30-a, mindenki tudja, hogy ez a Fidesz megalakításának az időszaka, napja, és nyilván a teremben ülők többsége azt is tudja, hogy én nem vagyok Fidesz alapító tag. Ennek az oka pedig a következő. Első gyermekünk, Borbála, 28-án, tehát 2 nappal a Fidesz megalakulása előtt született, úgyhogy én a kórházban, a feleségem mellett, főleg az első gyermekem látogatásával töltöttem ezt az időt, amit mások egy ifjúsági szervezet megalakításával. De a történetnek itt nincsen vége, és a Petőfi idézet majd igazából a történet folytatásaként válik aktuálissá. Szerencsére néhány nap múlva a feleségem és az első gyermekünk kijönnek a kórházból. El voltunk maradva a kerti munkákkal Csornán, úgyhogy hazamentem Csornára, hogy édesanyámnak segítsek. Éppen krumplit ültettünk, és hát aki volt már részese kerti munkáknak, az pontosan tudja, hogy ez faluhelyen ez úgy nézett ki abban az időben, hogy amikor az ember kiment a kertbe dolgozni, vitt egy táskarádiót, fölhangosította és hallgatta a híreket. Hát azért nem maradjon le a nagyvilág eseményeiről. Ez történt a mi esetünkben is, és ahogy hallgatjuk a híreket, egyszer csak azt hallom, hogy az ügyészség 5 Fidesz alapítót beidézett, és figyelmeztette őket, hogy tevékenységük illegális szervezet létrehozására irányul. Az 5 beidézett közül 2-t ismertem, Orbán Viktort és Kövér Lászlót, akikkel nem egészen egy esztendővel az ő beidézésük előtt, 87 nyarán, feleségeinkkel együtt, tehát a 3 család, és volt egy 7. személy is, 2 autóval egy nagy útra vállalkoztunk. II. János Pál pápának a lengyelországi látogatásáról van szó, és úgy döntöttünk, hogy elmegyünk és megnézzük ezt Danszba. Most azért egészen más útviszonyok voltak, autópálya természetesen se Magyarországon, se Lengyelországban, tehát ez 2 napos út volt, mire eljutottunk Danszba, és mindjárt ízelítőt kaptunk az akkori Jaruzelszky rendszerből. Az idősebbek tudják, hogy Jaruzelszky volt hatalmon. Megérkeztünk, le volt szervezve a szállás, kiderült, hogy a szállásadóinkat letartóztatták, de kellő gondossággal a kulcsot ott hagyták a szomszédban, úgyhogy be tudtak engedni bennünket a lakásba. Úgyhogy láthattuk az OMO-t teljes készültségben, láthattunk egy pápai szentmisét, egy nyilvános szentmisét, ahol 1 millió ember vett részt, és ami aztán egy politikai tüntetési demonstrációval alakult, és aztán láthattuk, hogy a rendőrség hogyan veri szét a miséről távozókat. Ott aztán nekünk különösen figyelni kellett, mert a feleségem akkor már tudtuk, várandós volt az első gyermekünkkel. Mi szerencsére a verést megúsztuk. Azok, akik végül is a szállást biztosították, azok nem. És amikor újra összetalálkoztunk, egymással versengezve mutatták, hogy kinek milyen vérfolttal és hurkával gazdagodott a teste az omósokkal való találkozás után. Így érünk vissza az ügyészi figyelmeztetéshez, és így érünk vissza a Petőfi idézethez, barátom, vannak alkalmak, amelyeket, hogyha elmulaszt az ember, az Isten sem teremti meg újra. Tehát amikor az ügyészi figyelmeztetést hallom a rádióban, akkor arra jutok, hogy hát ez nem gyerekség, nem gyerekjáték ez. 2 barátomat is lényegében államellenes szervezkedéssel vádolják, aminek meglehetősen súlyos következményei lehetnek. Ekkor döntöm el, hogy csatlakozom a szervezethez. Ami ezután történik, azt meg már ismerik.
kampányfőnökség, hát volt erről szó. Kisebb ugrás most az időben, hogy 1990-ben már országgyűlési képviselőként hallgathatom Varga Béla szavait. Varga Béla volt akkor az országgyűlés korelnöke, 87 éves volt, aki a következőket mondta, pontosabban a beszédében a következőt mondta: az emberi szabadság nem körülmény, hanem feladat. Itt megint egy személyes kitérő, hogy a fiatalabbak kedvéért mondom, hogy a 90-ben, akkor még kétfordulós választások voltak, és az első forduló március 25-én volt. Nekünk a második gyermekünk március 19-én született, és a Kosztolány Dezső téri kampányirodában egyszerűen csak Kampány K-nak nevezték. Nem ez lett a neve, a becsületes neve András, de csak Kampány K-nak hívták a kollégáim. No, vissza Varga Bélához. Tehát az emberi szabadság nem körülmény, hanem feladat. És amikor készültem a mai a díjátadóra, akkor eszembe jutott, hogy a szabadság vajon gyógyírt jelente mindenre? Lehet-e a szabadság megszerzése, kivívása után rendezni történelmi számlákat? Mindet. És itt egy újabb ugrás következik. A rendszerváltáshoz képest, 1990-hez képest 23 évet ugrunk az időben. 23 éve vagyunk már szabadok. 23 éve nincsenek már tabuk. Lehet beszélni Trianonról, lehet beszélni a második világháború utáni eseményekről, lehet beszélni a kommunista diktatúráról, lehet beszélni 56-ról. És lehet beszélni a hideg napokról. Ekkor már köztársasági elnök vagyok, és 2013-ban már lassan 70 évet vártunk egy régi történelmi sebb begyógyítására. A teremben lévő fiatalabbak kedvéért mondom, az idősebbek számára azt, hogyha kimondom, hogy csurog, pontosan tudják, hogy mire gondolok. Fiatalabbak kedvéért egy 42-43 szerb áldozatok, 44 elé 45 január-februárjában pedig magyar áldozatok, ártatlan magyar áldozatok. Csedres Tibor a hideg napokban állít emléket ennek az időszaknak, az első felének. De aztán meg kell írni a bezdáni embert is, mert a szerbek adósok maradtak a második felével. A mi bocsánatkérésünk megtörténik, legalábbis az irodalmi bocsánatkérés, az övék nem. Várat magára 70 évig. De nekem adatott meg, de Jóisten így akarta, hogy az akkori köztársasági elnökkel, Nikolics elnök úrral 2013-ban fejet hajthatunk és megemlékezhetünk az ártatlan magyar és az ártatlan szerb áldozatokra. És miután a Szerbia hatályon kívül helyezte a magyarok kollektív bűnösségét kimondó határozatát, nyugodt szívvel mondhatom a megemlékezésen a következőket. A bűnnek nincs származása, sem nemzetisége. Nincsenek bűnös népek, csak bűnös tettek, bűnös indulatok és bűnös emberek vannak. Záró gondolat, ismét Petőfi. Egy másik levelében írja: nem olyan bolond a természet, hogy hiába teremtsen erőket. Amit teremt, azért teremti, hogy hasznát vegye. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, szeretném még egyszer megköszönni ezt a díjat.
Az elmúlt 35 évben igyekeztem hasznára válni Magyarországnak és a magyar nemzetnek. Ha Isten megsegít, ezután is így teszek. Áder Jánosnak nagyon köszönjük az értékes gondolatokat, most pedig hallgassuk meg az Ave Máriát Miklós Erika és Iván Szandra előadásában. Me